jobb 2, rajta egy sima bal. Úgy van. Jobb 2, tegyél egy harmadikat. Így van, azon egy sima bal. És utána 100-ra csiki-csuk is lesz. Sima bal, jobb 3. Sima bal, jobb 3. Ez a jobb 3, hajt harmadikba. Jobb 3, rajta bal 3. Kemény a talaj, bal 3. Azon egy sima jobb. Azon egy sima jobb, és rajta a sima bal. Azon egy sima jobb lesz a végén. Ez a sima bal. Most a sima bal. És utána sima jobb és 100 jobb 2. Sima jobb, 100-ra csiki-csuki. Jobb 2, rajta bal 4. Jobb 2, rajta bal 4. Most a 2. És rajta egy sima jobb, bal 3. Bal 3 széles. Így van. És utána jobb 5 fa közé. Jobb 5 fa közé. Majd 100 jobb 4. Óvatosba. Úgy 100-ra jobb 4 szélesre. Jobb 4 szélesre. Gumi mellé az órát. Az gumi mellé az órát. Úgy bizony. És 600. 600 jobb 6 szűk. Látsz még mindent? Minden. Oké. Jobb 6 szűk. Megyünk még, megyünk még, megyünk még. Ott, ahol az emberek vannak, ott a jobb 6. Így van. Lefékezzük. Visszateszed 2-ig. Itt a 2. Fordítsd el és káljálj a gázon. Így van. És rajta bal 2. És rajta bal 2, majd azon a jobb 1. Ez a bal 2. Tedd föl, így van, és rajta jobb 1. Majd 400. 400-ra bukkanik. 400 bukkan. Utána 100 bukkan. Először 400 bukkan. Ez az 5-be. Csak egy picit kell majd elemelni a lábadat. A bukkannál elemeled egy kicsit a lábad. Így van, utána megint bukkan. Így van, utána lesz még egy bukkan. És utána sima jobb és 300. Ez a sima jobb, 300. 300 bukkan és 100 bal 6. A bukkant már megfékezed, mert ott vagyunk egyből a bal 6-on. Így van. És ott a bal 6 veled szembe. Ez az, barátom. Tehát 2-be, mielőtt bemegyünk, 2, ez az, nem kell kézifék, fordul az magától. És 100-ra sima jobb, sima bal, majd jobb 3, a bal után jobb 3. Ez a bal, és ott a jobb 3 a tetőn. Utána megint egy jobb 3, ott a jobb 3 a saras, és rajta egy sima bal, majd sima jobb, és megyünk föl 300-ra a tetőre bukkanik. 300 a tetőn bukkan, és onnan 100-ra jobb 4. Bukkan után megfékeljük, mert ott a jobb 4. Itt a jobb 4. Így van, nem tesszük be szűkbe. Nem tesszük a sziklák miatt, nézd. Látom. Jobb 4, azon egy bal 1. Itt a bal 1. Ez a bal 1. És 100 lefelébe, majd 100 fölfelébe. Úgy van, ügyes vagy. 100 fölfelébe. A fönt a domb után bal 1. Domb után bal 1. Itt a bal 1. És 200-ra jobb 11, hagy harmadot. Hagyd ott. Jobb 11 és jobb 2. Most old vissza 3-ba. Így van. És itt a jobb 2. Jobb 2-n a bal 3. És azon egy jobb 3. Bal 3. Csináld. Hadd menjen, hadd menjen. Ezen a jobb 3. Így van a saras. Hadd menjen. 100-ra bukkan és szél. Bukkan és szél. És megcsináltuk. És megvan. Éljen Mikulás. Ügyes voltál, barátom. Nagyon ügyes. Első Mikulásra, amit megcsináltál. Első. Örülök, hogy velem.